Jó, kérnék szépen ötösöket a chatmezőbe, hogyha hallotok. Hallotok engem? Jó, nagyszerű, akkor folytatom is. Ezt a képet már valószínűleg nagyon-nagyon sokan ismeritek. A mai téma egy picikét e körül fog forogni, hogy hogyan is választ az ember céget, munkahelyet, pénzkereseti forrást, és miért is vagyunk itt a CV7-nél, miért építünk hálózatot, és miért akarunk egyáltalán itt dolgozni, miért pont ennél a cégnél akarunk dolgozni. Mi ennek az egésznek a jelentősége, miért szenvedünk, miért dolgozunk, miért hozzuk meg az áldozatokat, miért csináljuk egyáltalán az életben ezt az egész felhajtást a munka körül, miért tanulunk, miért küzdünk, mi az a cél, amit el akarunk érni az életben, mi az, amire az embereknek szüksége van, miért csinálják ezt az egészet. Amikor az ember megszületik és elkezd tanulni, ugye az iskolában egy csomó lexikális tudást szerez, amire azért valljuk be, hogy a 80%-ára nem lesz szüksége. Osztás, szorzásra szüksége van, meg némi alapinformációra, alaptudásra, alapintelligenciához, alaplexikális tudásra, de a legtöbb tudásra alapvetően nincsen szükség. Az, hogy hova születik az ember, azt ugye nem nagyon tudjuk befolyásolni, bár akik a spiritualitásban hisznek, azt mondják, hogy megválasztjuk, hogy hova születünk le. A lényeg az, hogy ahogy az ember felcseperedik, és eléri azt a kort, hogy munkát kell vállalnia, és önmagát el kell tartania, tulajdonképpen 4 megoldás áll a rendelkezésére. Az egyik, ami a legszerencsésebb, hogy egyszerűen egy gazdag családba születik, és akkor alapból gazdag lesz. Vagyis vagy örökli, vagy megkapja a családjától, mint támogatást, és igazából akkor egyszerűbb az élete, mert akkor rögtön a cashflow négyszögnek a jobb oldalára kerül, a B oldalára, mégpedig a befektetői oldalra. Ezt egy picikét át fogjuk most nézni, gondolom már mindannyian tudjátok és tisztában vagytok vele, de azért elmondom, ugye Robert T. Kiyosakinak ez az ismert és híres cashflow négyszögéről van szó, és igazából az A oldal az, ami az aktív jövedelmi részt jelenti, az alkalmazotti réteg, ami az embereknek a 90%-a, akik nem olyan szerencsések, hogy alapból gazdagnak születtek, tehát igazából nekik el kell menni dolgozni, ők az alkalmazotti beállítottságú réteget képviselik, akiknek idézőjelben egy állásuk van. Ez nagyon szépen jelzi a magyar nyelv, hogy állás, magyarul állunk egy helyen, nem megyünk el sehova máshova, és igazából azon a munkahelyen belül vagy tudunk karriert építeni, vagy nem, ez attól függ, hogy mennyire vagyunk agilisek, illetve mennyire sikerül a főnökséggel, mondjuk így, hogy jó kapcsolatot létesíteni, vagy ne adj Isten, mennyire vagyunk könyöklőek, és mennyire akarunk előre jutni, ez ugye egyéni habitustól, beállítódástól függ. Na most hogyan is néz ki ez az alkalmazotti beállítottságú lehetőség? Tulajdonképpen 40 évig, legalább 40 évig dolgoznunk kell ahhoz, hogy elérhessük a nyugdíjat, a hőn várt nyugdíjat, amiről igazából már ma bizton lehet állítani, hogy nem fogunk nyugdíjat kapni, vagy ha kapunk is, az nagyon kevés lesz. Általánosságban azt lehet elmondani, hogy a jelenlegi fizetésnek durván a 40%-a, 30-40%-a lesz nyugdíj akkorra, amikor az ember eléri a nyugdíjkorhatárt. Igazából már, nem tudom, hogy ezt tudjátok-e, már kikerült az alkotmányból az, hogy kötelező nyugdíjat adni nekünk, tehát nincsen gyakorlatilag erre biztosíték, hogy bárki is bármikor most már fog nyugdíjat kapni. Tehát ez az állás ebből a szempontból nem igazán biztos, sőt, a fizetés sem annyira biztos, mert vagy lesz munkahelyed, vagy nem lesz munkahelyed, ezt igazából minden nap megtapasztalod, bármelyik nap elküldhetnek a munkahelyedről, és cserébe ezért a bizonytalanságért viszont hónapról hónapra élhetsz,
abból a pénzből, amit ők odaadnak, és ez többnyire mindig pont annyi, hogy az egyik hónapról a másik hónapra kihúzza vele az ember, és az alapvető szükségleteit éppen fedezze, mondjuk gyógyszer, élelmiszer, ruházkodás és a különböző rezsikre. Tehát igazából az állásból nem nagyon lehet meggazdagodni, és most már elmondható az, hogy munka van, csak állás nincs. Tehát ugye Magyarországon tudjuk a helyzetet, természetesen nem megyünk bele a politikába, viszont úgy gondolom mindenki tudja, hogy egyre nagyobb a harc az állásokért. Munka természetesen van, hiszen ugyanúgy meg kell teremteni a javakat, viszont állás egyre kevesebb van, mert valljuk be, hogy egy emberrel 3 ember munkáját végeztetik el. Tehát ezért van egyre kevesebb állás, hiszen sokkal-sokkal több munka jut, több munkát végeztetnek el egy emberrel, illetve automatizálják a munkát. Tehát gépekkel, sőt most már azt olvastam az egyik könyvbe, konkrétan Randy Gage-nek a könyvébe, hogy állatokkal végeztetik el a munkát, amit korábban emberekkel végeztettek. Tehát abszolút ebbe az irányba megy a világ, hogy egyre kevesebb állás van, egyre nagyobb a harc. Tehát, mint mondtam, bármikor felmondhatnak, bármikor elveszítheted az állásodat, nyugdíj nem lesz, és passzív jövedelemről pedig álmodni sem lehet, hiszen hogyha valaki nem megy be dolgozni, akkor gyakorlatilag el is veszítette az állását. Konkrétan ez azt jelenti, hogyha bármilyen problémád van, akár a gyerkőcöd beteg, vagy te magad leszel beteg, vagy bármi oknál fogva nem tudod a munkádat ellátni, akkor gyakorlatilag el lehet távozni a munkahelyről, mert igazából senkit nem érdekel az egyéni szoc probléma, hogy neked milyen problémáid vannak. Egyetlen egy a lényeg, hogy csináld a termelést, és hogyha valami oknál fogva nem csinálod, mondjuk megöregedtél, gyereket szültél, beteg lettél, bármi, akkor sajnos ez a munkahely elúszott. Az alkalmazotti lét igazából ebből a szempontból nem egy jó alternatíva, természetesen alkalmazottakra is nagyon nagy szükség van, hiszen ahhoz, hogy egy társadalom tudjon működni, ahhoz meg kell termelni a javakat. Tehát ruhát kell készíteni, paradicsomot kell termelni. Viszont aki magának szabadságot, anyagi szabadságot akar és passzív jövedelmet, sajnos be kell, hogy lássuk, hogy az alkalmazotti lét az igazából nem az a pénzkereseti forma, amire erre alkalmas lenne. A másik, ugye az egyéni vállalkozó, ami itt elbetűvel van jelezve, az egy olyan lehetőség, ami ennél egy fokkal jobb, viszont nézzük meg, hogy ez a forma mit ad nekünk. Tulajdonképpen az egyéni vállalkozó az önmagának a rabszolgája. Az arról szól, hogy van egy saját kis vállalkozása, amiben ő ugyanúgy dolgozik, mint hogyha alkalmazott lenne, önmagának az alkalmazottja. Mondok egy példát, van egy kis pékség, ahol ő eladóként dolgozik, és ott szépen dolgoztat, mit tudom én, maximum 1-2 emberkét, és folyamatosan ott kell legyen. És folyamatosan ugyanúgy dolgozik, reggel 8-tól este akár 6-ig is, tehát ugyanaz a munka, ugyanúgy egész nap dolgozik, és nagyon nagy anyagi kockázata van, hiszen egy vállalkozást elindítani nem 2 fillér, nem kevés pénzbe kerül, ráadásul ugye az adózás és egyéb magyarországi törvényeket ugye ismerjük, tehát a vállalkozóknak nagyon nehéz a helyzete, és nagyon nehéz talpon maradni. Ahhoz, hogy valaki talpon tudjon maradni egy vállalkozásban, először is meg kell tanulnia a vállalkozásnak a csínyát, bínyát, meg kell tanulnia a szakmát, ez először is rengeteg idő, és utána, miután ezt már tudja, és tudja, hogy hogyan kell egy vállalkozást üzemeltetni, utána durván egy olyan 2-5 év, mire a vállalkozás prosperábilis lesz. Tehát mire nem nullszaldós, hanem gyakorlatilag profitot fog hozni. És ezért ráadásul folyamatos jelenlétet is igényel, és nagy szaktudást igényel, hiszen hogyha valamit rosszul csinál, akkor gyakorlatilag elveszíti a vállalkozását. Itt meg kell említenem, hogy ennél az oldalnál, tehát az A oldalnál a népességnek a 90%-a
az, ami igazából ebbe az oldalba tartozik, tehát vagy alkalmazott, vagy ilyen kisvállalkozó, aki gyakorlatilag folyamatosan aktív munkát végez azért, hogy tudjon pénzt keresni. És ugye a népesség 90%-a ide tartozik, de nézzük meg a szomorú tényt, hogy a vagyonnak a 10%-a esik ebbe a szegmensbe. Tehát ez azt is jelzi, hogy igazából a föld összvagyonának a 10%-át birtokolják ők. Nem véletlenül akarnak ebbe a bal oldalba tartozók átkerülni a jobb oldalra. Viszont ez nem egy egyszerű dolog. Ugyanis ahhoz, hogy átkerüljünk a C-negyedbe, a cégtulajdonosi oldalra, további tanulásra van szükség, és további rizikóvállalásra van szükség. A cégtulajdonosok már egy komoly céget üzemeltetnek, akár több ezer alkalmazottat is alkalmaznak, tehát dolgoztatnak, és itt még nagyobb a rizikó, még jobban kell ismerni a törvényeket, még nagyobb kezdőtőkével lehet elindulni, vagy esetleg az E-negyedből kinövi magát, és olyan ügyesen rakja össze a tőkéjét, hogy létre tud hozni egy nagy vállalkozást. És ez ráadásul ugye még több időbe kerül, tehát itt nagyon komoly tudásra van szükség, nagyon komoly anyagi rizikót kell vállalni, és ezt nagyon-nagyon kevesek tudják megvalósítani, igazán csak azok, akik valóban nagyon jó kapcsolatrendszerrel rendelkeznek, nagyon jó a szaktudásuk, és nagyon kitartóak, akár 10 évbe is belekerülhet, hogy egy ilyen komoly vállalkozást létre tudjon hozni valaki. Viszont el kell azt mondani, hogy ha valaki eljut ebbe a C-negyedbe, onnan igazából már csak egy ugrás a B-negyed, a befektető. Hiszen, hogyha valaki cégtulajdonos már, akkor, és ezt mondjuk sikeresen üzemelteti, akkor már megvan a megfelelő pénzügyi intelligenciája ahhoz, hogy remélhetőleg, hogy tudjon pénzt félretenni, és ezt a pénzt tudja működtetni. Ugye a befektetői negyed, oda azok kerülnek, akik egyrészt beleszülettek, ahogy említettem, tehát mondjuk például a Rothschild családba, hogyha valaki beleszületett, akkor neki nem volt igazából gondja egy életen át, viszont az embereknek nagyon nagy része nem születik bele ilyen szituációba, hanem vérrel, verítékkel megpróbálja megteremteni magának, és egészen a nagyon ügyesek, azok tudnak csak bekerülni ebbe a negyedbe. Na most, hogyan lehet még eljutni ebbe a B befektetői negyedbe? Hát van erre egy nagyon jó megoldás, a hálózatépítés, ugye, ami itt nincs felsorolva. Miért is jó ez? Azért, mert egyszerűen kikerüljük ezt a hosszadalmas, és mondjuk így, hogy rengeteg időbe, pénzbe, energiába kerülő utat, amíg az AECB utat végigjárjuk. Egyszerűen a hálózatépítéssel ezt meg tudjuk rövidíteni, hiszen egy hálózatépítő elég gyorsan, relatíve gyorsan, 2-5 év alatt meg tud egy anyagi függetlenséget teremteni magának. Én ezt egyébként egy félpasszív jövedelemnek nevezem, amit a hálózatépítésben meg lehet teremteni, és hogyha valaki menet közben megtanulja a különböző pénzügyi, befektetési lehetőségeket, forrásokat, tehát fejleszti magát pénzügyi területen, akkor könnyen válhat belőle befektető is. Természetesen ingyen leves nincs, a hálózatépítés sem egy egyszerű dolog, azt is meg kell tanulni, viszont meg kell állapítanunk, hogy sokkal-sokkal egyszerűbb és sokkal rizikómentesebben tudunk eljutni a B-negyedbe. Az is tény, és azt is el kell mondani, hogy 3%-a a networkereknek jut el úgymond a B-negyedbe, akiknek annyi pénzük van, hogy be tudják fektetni, és forgatni tudják, és hosszú távon az életükben tovább nem lesz anyagi problémájuk. Természetesen ez is rengeteg tanulással jár, vezetői készségek elsajátításával, meg kell tanulni a cégnek a termékét profi módon, hogy mire jó, miről szól a termék, miért is jó, és meg kell tanulni eladni a terméket. Tehát ugye itt nem árulunk zsákba macskát. A hálózatépítés arról szól elsősorban, hogy eladjuk önmagunkat, másodszorban pedig eladjuk a terméket. Tehát először mindig önmagunkat kell eladni, magyarul meg kell szereznünk a lehetséges jelölt, a lehetséges vásárlónak a bizalmát,
és hogyha már ez megvan, akkor utána már érdekelni fogja, hogy mivel foglalkozunk, és milyen termékünk van, és akkor meg tudjuk neki mutatni, hogy erre neki szüksége van, és felkeltjük az érdeklődését, és ekkor van rá esély, hogy ezt meg fogja vásárolni. Most a hálózatépítésről annyit kell tudni, és amit említettem is, hogy ellentétben a nagyvállalkozókkal, a cégtulajdonosokkal, akik a C-negyedben vannak, velük ellentétben ez sokkal-sokkal gyorsabban tud elvezetni bennünket a B-negyedben. Durván olyan átlagosan azt mondják, hogy 2-5 év a kifutása egy vállalkozásnak, egy network marketing vállalkozásnak. Tehát én azt mondom mindenkinek, hogy szálljon durván egy olyan 2-5 évet mindenki, aki hálózatépítésbe kezd. Mert mint ahogy említettem, itt is rengeteget kell tanulni, meg kell tanulni a vezetői készségeket, képességeket, és ugye az ember nem úgy születik rögtön, hogy vezetővé válik. Itt szeretnék nektek ajánlani 3 könyvet, amiből én már 2-t el is olvastam már korábban, illetve az egyiket most olvasom. Az egyik már igazából ismert számotokra, mert az egyik élő rendezvényen ez volt az ajándékom a bizonyos kihívást teljesítő munkatársaimnak. Az a címe, hogy az első kör te magad vagy, Randy Gage. Ebben a könyvben elmondja Randy Gage, hogy hogyan tudsz te olyan emberré válni, aki vonzó az emberek számára, akit követni fognak. Tehát ez egy önfejlesztést elősegítő könyv, ebben nagyon-nagyon sok húszfillér leesett nekem is, tehát érdemes mindenképpen elolvasni, és van benne egy nagyon jó idézet a hálózatépítéssel kapcsolatban, ezt felolvasnám nektek. Úgy szól az idézet, hogy ma megteszem azt, amit mások nem hajlandók megtenni, így aztán holnap megtehetem azt, aminek meglétét mások nem engedhetik meg maguknak. Megtételét, bocsánat. Tehát aminek megtételét mások nem engedhetik meg maguknak. Ez egy nagyon jó mondat. Tehát ez is arról szól, hogy durván 2-5 évet beleteszünk a hálózatépítésbe, magyarul beáldozzuk ezt az időt, és megfizetjük a sikerárát, és utána pedig megteheted azt, amit mások nem tehetnek meg. Elmehetsz nyaralni, több időt tudsz tölteni a családoddal, élhetsz a hobbidnak, csinálhatod, amihez kedved van, olyan munkát választhatsz, amit szeretsz csinálni. Ellentétben mondjuk egy állással, ahol éppen azt a munkát végzed, amilyen munkát kaptál. Tehát én például nagyon sok olyan emberrel találkoztam manapság, hogy túl van képezve, a saját szakmájában egyszerűen nem tud elhelyezkedni, és ezért elmegy takarítónak, vagy elmegy pénztárosnak, vagy eladónak, vagy bármi másnak azért, hogy egyszerűen a megélhetését biztosítsa. Tehát igazából az alkalmazotti szférában nem lehet válogatni, hogy ki mit szeretne csinálni. A network marketingben viszont, hogyha megteremted az anyagi lehetőségeket, eléred a passzív jövedelmet, és bekerülsz a B negyedbe, akkor utána már te döntheted el, hogy mit dolgozol, akarsz egyáltalán dolgozni, vagy a pénzedet dolgoztatod, pénzügyileg képzed magad, vagy bármi olyan hobbit, vagy bármi olyan küldetést megvalósítasz, amit az életedben szeretnél. A network marketingben, ahogy említettem, elég sok tanulás van, és ez alatt a 2-5 év alatt párhuzamosan építheted a network marketing cégedet, és közben tanulhatsz is. Ezért fantasztikus, mert úgynevezett training on the job van itt a network marketingben, tehát tanulás munka közben. Ezért jó, mert ezzel is tudunk időt spórolni. Ahogy említettem, ugye a nagyvállalkozóknál, meg a kisvállalkozóknál előre meg kell tanulnod, hogy mit csinálj, hogy ne hibázz. Mert ha nem teszed, akkor bizony ennek csúfos vége lesz. Tehát ez nagyon fontos, hogy ott előre meg kell tanulnod, előre mindent aprólékosan meg kell tervezni, marketing, piackutatás, üzleti terv, stb. És utána tudod elkezdeni, és utána még sok-sok év, mire ez sikeres lesz. A network marketingben viszont segítők vannak. Vannak a szponzor, van a cég, van a csapat,
akik mind-mind érdekeltek abban, hogy te sikeres legyél. És ezt a 2-5 évet párhuzamosan a munkával végig tudod tanulni, és meg tudod tanulni mindazokat a készségeket, amire szükséged lesz, illetve meg tudod tanulni a terméket, a marketing tervet, a vezetői készségeket, és bizony meg kell tanulnunk a kudarctűrést is. És hogyha ezt meg tudod tanulni, és el tudod azt fogadni, hogy a munkának durván a 80-90%-a megy a kukába, mert annyi nemet fogunk kapni, ami durván azt jelenti, hogy neked 100 emberrel legalább beszélned kell ahhoz, hogy 10-20 igent kapjál, és te ezt el tudod fogadni, akkor bizony te sikeres leszel. És a munkához, a network marketing munkához elég komoly kitartás is kell. Tulajdonképpen ugyanolyan vállalkozó szellemű hozzáállást igényel, mint hogyha egy kis vállalkozó lennél, vagy egy cégtulajdonos. Teljesen ugyanolyan hozzáállást igényel. Meg kell érteni, hogy a network marketing munka az olyan, mintha ez a saját üzleted lenne, a saját vállalkozásod. Vezetőként, vállalkozóként kell gondolkodnod, és üzletként kell ezt az üzletet tekintened. Hogyha te sikeres akarsz lenni, akkor nem másra hárítjuk a kudarcokért mondjuk a felelősséget, nem az államra, nem a szponzorra, nem a keresztvonalra, nem az alsó vonalra, nem a felső vonalra, nem másra. Csak magunk vagyunk felelősek a saját vállalkozásunkért. Hogyha valaki nem sikeres, akkor magába kell néznie, hogy valóban megtett mindent azért, hogy sikeres legyen. Képezte magát, tanult-e, beszélte elég emberrel, megfelelő technikákat használta-e, megtanulta-e megfelelően a marketing tervet elmondani, ismeri-e a terméket, stb. Stb. Tehát ez egy szakma, amit meg kell ugyanúgy tanulni. És nagyon-nagyon fontos, hogy ez, amit mi itt végzünk, ez nagyon megéri. Ugyanis ez a leggyorsabb módja annak, hogy eljussunk a B-negyedbe. És hoztam nektek egy videót is, amit szeretnék bejátszani ezzel kapcsolatban. Ezt nézzétek meg, és utána folytatom. A menetidő a duplájára nőtt tavaly óta. Ez a tervezet már tegnapra kellett volna, nem mára. Üdvözlöm, a hitelkártyája miatt hívom. Sajnálom, édesem, apának ma este sokáig kell dolgoznia, de majd holnap játszunk. Az ön egyenlege 17.533 forint. A reménykedő gondolkodás nagyszerű, de ez csak egy álmodozás. A dolgok nem lesznek jobbak addig, amíg mi magunk nem változtatunk rajta. Ez a videó a változásról szól. Van, akinek néhány $100 plusz jövedelem jelenti a változást. Másoknak egy csillogó sportautó. Valakinek egy új ház. Megint másoknak pedig az, ha saját kezükbe vehetik életük irányítását. Ha saját maguk oszthatják be idejüket, azzal foglalkozhatnak, amit szeretnek csinálni. De hogyan? Menjenek vissza az iskolába? Dolgozzanak másod vagy harmadállásban? Kereskedjenek a tőzsdén? Alapítsanak saját céget, nézzük meg a lehetőségeket. Első lehetőség a tőzsde. Itt vagy nagyon sokat nyersz, vagy mindent elveszítesz. Sokan ott csinálták meg a szerencséjüket, de veszítettek is el mindent. Nap mint nap emberek milliói választják a tőzsdét. De ne feledkezz meg a tőzsde legfontosabb szabályáról. Ne fektess be többet, mint amennyit megengedhetsz, hogy elveszíts. Második lehetőség. Vissza az iskolába. Emberek ezrei választják az újabb szakma és diploma megszerzését annak reményében, hogy megváltoztassák életüket. De ez nem olcsó, és senki sem garantálja, hogy utána el is tudsz helyezkedni, és nem is mindig kivitelezhető. A valóság az, hogy a legtöbb ember már így is túl elfoglalt ahhoz, hogy visszaüljön az iskolapadba. Harmadik lehetőség. Túlórázás. Nagyszerű ötlet, de tényleg jó megoldás? Ha heti 80 órát dolgoznál a munkahelyeden, annyival többet is kapnál a főnököttől. Ha meg tudnád háromszorozni a hatékonyságodat, 3-szor annyi lenne a fizetésed. És mi is ennek az ára? Még többet töltesz távol a családodtól, hobbittól. Negyedik lehetőség, saját üzletnyitása.
A statisztikák azt mutatják, hogy a 25-44 éves korosztály 96%-a szeretne saját üzletet. Ez az új amerikai állam, hogy legyél saját magad főnöke, te magadnak oszd be az idődet. Azzal foglalkozz, amit szeretsz csinálni. Szabadság. De milyen áron? A legtöbb ember, amikor saját üzletre gondol, akkor egy szó jut eszébe, a franchise, a biztos terv. De sajnos manapság a franchise 20 000 és 1 millió dollár közötti befektetés. Az átlagos franchise nem az átlagember lehetősége. És természetesen szükséged van alkalmazottakra, könyvelőre, biztosításra. Végül heti 7 napban dolgozol, reggel kinyitod az ajtót, és este bezárod. Emlékezz csak, a franchise díját a bruttó bevételből fizeted, nem a tényleges profitodból. A franchise tulajdonos akkor is pénzt keres, amikor te nem. Egy másik lehetőség az alvállalkozó vagy szabadúszó. Az a szabadság, hogy azt a munkát vállald el, amit akarsz, és akkor, amikor akarod. De a piac, a megállapodások és a szervezések terhe mind a válladon van. Saját üzletet vagy boltot nyithatsz, de akkor is a te feladatod a bérleti díj, a reklámozás és a biztosítások. Mi lenne, ha összeházasítanánk a franchise biztos sikerét és a szabadúszó szabadságát? A magas rezsi, a magas befektetés és az alkalmazottak nélkül? Ez a rendszer nem más, mint amit ma is használnak olyan cégek, mint a Citigroup, a világ legnagyobb pénzintézete, az online úttörő a Prodigy, a GTE, Metal, a komputerkirály IBM, a telekommunikációs óriás Sprint és MCI, az internetkereskedelem Amazonjai, az Amazon.com, a Real.com vagy a CDNow.com. Mit tudnak ezek a cégek az üzleti trendekről, amit te még nem? Miért választottak a hagyományos marketingtől eltérő, újfajta értékesítési módot? A válasz egyszerű. Ennek az új értékesítési formának a neve virtuális franchise. Néhány ember hálózatnak hívja. Mások affiliate marketingnek vagy ajánlási marketingnek. Személytől személyig marketingnek, hálózati marketingnek. Hívd, aminek szeretnéd. Ez már most egy 100 milliárd dolláros üzlet. Ez az üzlet személyes ajánlással terjed. Kis és nagy cégek egyaránt rájöttek arra, hogy termékük piacra dobásának leghatékonyabb módja a személyes ajánlás. És most ezért hajlandóak neked fizetni is. Itt jössz te a képbe. Mint egy virtuális franchise tulajdonos, terjesztheted a meglévő cégek termékeit vagy szolgáltatásait személyes ajánlással, és jutalékot kaphatsz a munkádért. Ahelyett, hogy milliókat költenének reklámra, szállításra, stb., ezek a cégek a reklámköltséget a partnereiknek fizetik ki, olyanoknak, mint te. Ez az értékesítési forma már 60 éve létezik, és a világon 64,2 millió ember tevékenykedik független forgalmazóként. Évente 100 milliárd dollár termelnek világszerte. Évente 100 milliárd dollárt hoznak létre családanyák, diákok, nyugdíjasok, üzletemberek. Mindez a hagyományos üzlet fejfájása nélkül. Nincsenek alkalmazottak, fizetési csekkek, fenntartási költség. Ez valami olyan, amit szabadidődben csinálhatsz, és otthon. Ezt az üzletet valójában a legtöbb ember meglévő munka, hobbi, család és gyerekek mellett végzi. Még így is megfelelnek az ezzel járó rendkívüli adókedvezményeknek, melyek az otthonról végzett üzletekre vonatkoznak. A világ minden pontjáról arra jönnek rá emberek, hogy ez a legjobb befektetés anyagi helyzetük megváltoztatásához. Emberek 100 000-ei választják ezt karrierjüknek. Gondold végig! Nincs munkahely, nincs korai nyugdíjazás, nincs munkanélküliség. Ez az üzlet a teljesítmény után fizet. Minél többet teszel bele, annál többet vehetsz ki belőle. a legszebb a dologban, hogy megsokszorozhatod az idődet. Ez nem azt jelenti, hogy keményebben kell dolgoznod, hanem azt, hogy okosabban. Mivel te egy virtuális franchise tulajdonos vagy, találhatsz olyan üzlettársakat is, akik olyanok, mint te. Maguk is saját üzletet akarnak, saját eladásaik arányában szeretnének kifizetést. Itt nem számít, honnan jöttél, melyik iskolába jártál, milyen a bőrszíned. Csak egy dolog számít. Határozd el, hogy változtatni akarsz. Ha elégedett vagy azzal az autóval, amit vezetsz, és azzal a karrierrel, amit most csinálsz, és azzal az idővel, amit a pároddal, gyerekeiddel és hobbiddal tudsz együtt tölteni, akkor ez most talán nem neked szól. De ha nem ugyanott tartasz, ahol az új évezredben szeretnél,
Nem abban a házban laksz, amiben szeretnél. Nem tudsz annyi időt tölteni a szeretteiddel, amennyit szeretnél. Akkor lehet, hogy ez neked szól. Emlékezz! Anyagilag a nyugdíjba vonuló amerikaiaknak kevesebb, mint az 1%-a független. Csak 4%-uk meg nyugdíjba kényelmesen. Megdöbbentő, hogy a nyugdíjba vonuló 95%-a a létminimum alatt él. Ne higgy a mesébe! Az a személy, akitől ezt a DVD-t kaptad, egy olyan céggel áll kapcsolatban, amelyben bízik, és azért mutatta meg neked, mert érdekli a te véleményed. Ha az IBM, a Citibank vagy az Amazon.com is így gondolja, akkor... Neked is érdemes megvizsgálni. Nos, én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon jó érveket felsorakoztató videó volt. Ezért is érdemes hálózatot építeni, és ezért éri meg hálózatot építeni azoknak, akik fiatalok és pályakezdők, és mondjuk nem találnak munkát, és azoknak is, akik idősek, és azért nem találnak munkát. Azoknak, akik nők, és a gyerkőcöik miatt nem találnak munkát, vagy elveszítették a munkájukat, és sorolhatnám a fiatal férfiakat, akik pedig a konkurenciával kell, hogy megküzdjenek. Tehát gyakorlatilag mindenkinek ez egy nagyon jó és nagyon jó lehetőség. És miért is jó még ez? A többivel ellentétben, a hagyományos vállalkozóval, a nagyvállalkozóval ellentétben, illetve az alkalmazottakkal ellentétben. Miért is jó? Azért, mert nincsen anyagi rizikó. Nagyon alacsony pénzzel el lehet indulni benne, és nincsen, aki elvenné ezt a munkát tőled. Te magad döntheted el, hogy mikor és meddig csinálod ezt a munkát. Te döntheted el, hogy melyik céghez csatlakozol, kikkel dolgozol, és meddig csinálod. Nem mondanak fel, nem küldenek el, és mindig van lehetőséged, hogy találj olyan megfelelő network marketing céget, ahol dolgozhatsz. Tehát ez ebből a szempontból is fantasztikus, és ezért is nagyon szeretem, mert rengeteg szabadságot ad, ellentétben a többi munkával, ahol gyakorlatilag az életét az ember rááldozza a munkára, és vagy önmagának rabszolgája, vagy pedig a munkaadónak a rabszolgája. Tehát nagyon fontos, hogy ebben a network marketing iparágban sokkal-sokkal nagyobb a szabadság, mint bárhol máshol, és elég gyorsan ugyanazt a jutalmat el lehet érni, mint amit esetleg más módon, ugye ahogy mondtam, a cashflow négyszöggel el lehetne érni, sokkal hosszadalmasabb ideig tudsz az A-ból mondjuk a B-be eljutni, mint hogyha már a network marketinggel elindulsz, sokkal-sokkal gyorsabban el tudsz odáig jutni. Ezen felül nem csak az anyagi oldala jelentős ennek a network marketing iparágnak, tehát nem csak anyagi szempontból tudsz gyarapodni, hanem személyiségfejlődés szempontjából is. Ez a személyiségfejlődés, ahogy mondtam, például, hogyha elolvasod ezt az első kört, te magad vagy Randy Gage-től, ahonnan idéztem is, illetve a többi könyvet még nem is mondtam, ezt is elmondom, hogy nem csak ugye anyagilag lehet itt gyarapodni, hanem a személyiségfejlődés is elég jelentős lehet, amit akár, hogyha van állásod, a munkahelyeden is tudod kamatoztatni, illetve saját szeretteid körében is, a gyerekednél, a párodnál, a saját magánéletedben is tudod kamatoztatni. A másik két könyv, amiről még nem beszéltem, és ígértem nektek, a Burke Hedges, vagy Hedges, tanmese a csővezetékről. Ez például egy nagyon jó kontaktkönyv, ezt ajánlom nektek, azoknak érdemes adni, akik nem annyira hisznek a hálózatépítésben, vagy nem is értik igazából a lényegét. Ez arról szól, hogy hogyan kell egy passzív jövedelmet kiépíteni, hogyan kell egy csővezetéket építeni, ami a csővezeték tulajdonképpen folyamatosan szállítja neked a pénzt, és ezt írja le, és ezt magyarázza el nagyon egyszerű példákon keresztül, tehát ezt lehet akár ajándékba adni, vagy kölcsönadni azoknak, akikkel éppen tárgyalsz és kapcsolatban állsz, és mondjuk network marketingben nem annyira járatosak, vagy nem is értik ennek az egésznek a lényegét. A harmadik könyv, az pedig most olvasom, úgy durván a közepén járok, ez a Robin Sharma, Tanítások vezetőknek.
Ez volt az egyik ajándékom, szintén az egyik élő rendezvényen, az egyik kollégának, aki a kihívást teljesítette. Ez a könyv pedig arról szól, hogy te, mint vezető, hogyan bánj a munkatársaiddal, és hogyan tudod őket ösztönözni, és hogyan tudod őket rávenni arra, hogy dolgozzanak, és hogyan tudsz te azért tenni, hogy ők jól érezzék magukat, és kihozzák magukból a maximumot. Tehát ez elsősorban már vezetőknek szól. Tehát a Randy Gage könyve arról szól, hogy magadon hogyan tudsz változtatni, hogy vezetővé váljál, mit kell azért megtenned, és ez pedig a Robin Sharma könyv pedig arról szól, hogy te hogyan tudsz vezetni, hogyan sajátítsd el, és miket kell elsajátítanod ahhoz, hogy jó vezetővé válhass. Ezt mindenkinek javaslom, mindegyik könyvet, és a jövőben fogok folyamatosan könyveket ajánlani majd, és hát remélem, hogy minél többen el fogjátok olvasni, mert ezek mind nagyon hasznosak. Na most, miért is éri meg még hálózatot építeni? Ugye a kapcsolati rendszerünk is fejlődik nagyon komoly mértékben, hiszen az emberekkel nap mint nap kapcsolatba kerülünk, és beszélgetünk velük, és nem csak a kapcsolatrendszerünk fejlődik, hanem a kommunikációs képességünk is, és megtanulunk vezetőként viselkedni, megtanulunk az emberekkel bánni, megtanulunk velük kommunikálni, főleg, hogyha ilyen vezetőknek szóló könyveket olvasunk, akkor ez pláne segítségünkre lesz, és ezáltal jobb emberré válunk. És nem beszélve arról, hogy ugye anyagi biztonságot is szerzünk ezáltal, és erkölcsi elismerésben is részesülünk. Nézzük meg, hogy a többi formában, mondjuk egy állásban részesülsz-e te erkölcsi elismerésben. Nem tudom, ismeritek-e a Maslow piramist? A Maslow piramisban is benne van, hogy egy bizonyos szint fölött az embernek szükséglete az elismerés. Szüksége van arra, hogy érezze, hogy ő rá szükség van, hogy ő fontos, hogy ő egy fontos, értékes munkát végez. Nagyon kevés olyan jó vezetővel találkoztam én annak idején alkalmazotti létem során, aki jó vezető volt, aki igazán jó vezető volt, és a munkatársait, a beosztottait úgy tudta ösztönözni, hogy növelte a termelékenységet, és egyébként ezt tanítja meg a Sharma könyv, tehát ezt mindenképpen mindenkinek ajánlom, hogy olvassa el. Tehát nagyon kevés olyan vezető volt az én pályafutásom során, aki arra tudta ösztönözni a munkatársait, hogy a maximumot kihozza belőlük, és elismerte a tudást, elismerte a kreativitást. Inkább én azt tapasztaltam, hogy mondjuk így, hogy féltették a pozíciójukat, és attól tartottak, hogy majd valaki megfúrja az állást és a helyüket, viszont pont ez az ellenkezője a jó vezetőnek. A jó vezetőnek ösztönözni kell a munkatársait, és kihozni belőlük a legjobbat, és motiválni őket, és elismerni őket. Azért, mert ekkor fogják kihozni magukból a maximumot, ekkor fognak legtöbbet dolgozni, és ekkor fogják magukat jól érezni. És minden embernek szüksége van az elismerésre, hogy azt érezze, hogy ő ügyes, jól csinálja a dolgokat, és hasznos tagja a csoportnak, a csapatnak, a munkahelyi közösségnek, a network marketing csapatnak, tehát ennek a cégnek, amelyiknek éppen tagja. Az embernek ez alapvető szükséglete, és ezt itt a network marketingben nagyon jól lehet alkalmazni, és nagyon jól lehet az embereknek segíteni, hogy ezt érezzék, és egy jó vezető, ez egy network marketing cégben is ugyanígy alkalmazza ezeket a tulajdonképpen feladatokat, hiszen a vezetőnek a feladata, hogy motiválja a munkatársait, akkor lesz ő jó vezető, és akkor lesznek követői, és akkor lesz csapata, hogyha ő ezt jól csinálja, jól megtanul az emberekkel bánni, és jól tudja a csapatát irányítani, jól tudja őket ösztönözni és motiválni. Tehát igazából a network marketingnek ez az előnye, hogy szabad vagy, könnyebben el tudod érni
az anyagi függetlenséget, megkapod a megfelelő erkölcsi elismerést, ha jól csinálod, akkor megkapod az anyagi elismerést, és sokkal rövidebb időn belül, mint hogyha bármi mást is csinálnál. A vállalkozói létet, az állásról pedig ne is beszéljünk, ott abszolút nem lehet elérni az anyagi függetlenséget, hiszen a legtöbb cégnél pont annyi fizetést adnak, amivel a következő hónapig el tudsz éldegelni, és a számláidat ki tudod fizetni. Na most, hogyan válasszunk MLM céget? Ez a következő kérdés. Mi az, amit figyelembe kell venni egy MLM cég választásánál? Egyrészt meg kell nézned, hogy a cég stabil-e, az anyagi hátterét, és hogy mennyire megbízható, mióta létezik ez a cég. Most egy picit térjünk rá a saját cégünkre, hiszen azt ígértem nektek, hogy a CV7-ről fogok beszélni. Nézzük meg, 2009-ben alakult a mi cégünk, a Cashflow Alliance néven, és aztán nevet változtatott, nem is olyan rég, Cyberwealth Alliance Incorporated-re. És ugye tudjuk, hogy ennek az egyik értékesítési divíziója a Cyberwealth 7, aminek mi a munkatársai vagyunk. Tehát ez egy stabil, régóta működő cég, illetve a másik cég, amivel dolgozunk, ugye a Strikeforce, a beszállító cég, amely a Defendert adja nekünk, az egyik termékünket. Erről a Strikeforce-ról tudjuk, hogy a New York-i tőzsdén jegyzett cég, és ez a cég, a Strikeforce 2006-ban fejlesztette ki a termékünket, ugye a Defendert, és ekkor indították el ugye a szabadalmi oltalmat rá, amit meg is kaptak, és ezt a terméket ugye már használja az Oracle, a Sallie Mae és több kormányzati szerv és egyéb nagyobb cégek. Tehát a második, amit meg kell nézni, a termék, hogy mennyire keresett, mennyire van szükség erre a termékre. Ugye itt nálunk valódi termék van, nagyon-nagyon fontos, hogy amikor az ember egy hálózati céget választ, akkor megnézze azt, hogy milyen termékről van szó. Mi az, amit ő neki értékesítenie kell? Ugye mondtam, hogy mi értékesítők vagyunk, meg kell tanulni, tehát akár tetszik, akár nem, magunkat kell eladni, és magunkkal szemben, tehát ki kell építeni egy bizalmat a jelölt, a lehetséges vásárló, a lehetséges munkatársban, velünk szemben egy bizalmat ki kell építeni, hogy ő egyáltalán hajlandó legyen meghallgatni, hogy mivel foglalkozunk. És nekünk viszont meg kell győződnünk arról, hogy a termékre szüksége van az embereknek. Ugyanis nem mindegy az, hogy milyen termékről van szó. Ha az nem kell senkinek, akkor nem fogjuk tudni eladni. Tehát egy kis piackutatást is kell végezni, és a lehető legjobb az, hogyha az a termék egy unikum, valami egyedi, vagy valami olyan technológiát tartalmaz, vagy valami olyan hatása van, ha mondjuk egy táplálékkiegészítős termékről, vagy egy cégről lenne szó, vagy tisztítószerről, valami unikum legyen benne, ami a piacon eddig még nincs. Valami forradalmi dolog legyen benne, ami még nincs. Ugyanis, hogyha mondjuk én létrehoznék, tegyük föl most egy 1000. táplálékkiegészítő céget, akkor valószínűleg nem tudnék nagyot hasítani a portából, abból a forgalomból, ami jelenleg ugye generálódik a táplálékkiegészítő piacon. Ezért van az, hogy olyan terméket kell választani, ami unikum. Tehát aminek nincsen konkurenciája, vagy valami olyan dolgot tartalmaz, ami teljesen forradalmi eljárás, vagy forradalmi a termék. Tehát ez is nagyon fontos. Ugye nálunk a CV7-nél nincsen konkurenciánk, hiszen mi kaptuk meg ennek hát nem mi, helyesebben fogalmazva a Strikeforce, ugye, mert mi viszont eladói vagyunk, tehát a Strikeforce megkapta a szabadalmát a billentyűzet leütési technológiának. Tehát ezt a technológiát senki más nem használhatja se számítógépre, se mobil alkalmazásokra, mert erre megkapta a szabadalmat a Strikeforce. Tehát igazából itt is nagyon jó helyzetben vagyunk a CV7-nél, mert egyszerűen ez ennek a kritériumnak megfelelő termék. Aztán nézzük meg a marketing tervet. Ugye a marketing tervünk is egy trendi marketing terv, hiszen végtelen szélességből és végtelen mélységből kapjuk a pénzt, tehát a jutalékot.
itt is gyakorlatilag az, ami nagyon nagy előny, hogy nincsen se heti korlát, se havi korlát, nincsen mélységi korlát, ugye a kódolt bónusz tekintve, és úgy gondolom, hogy ez nagyon-nagyon fontos, hogy az ember annyit tudjon keresni, amennyi teljesítményt nyújt. Tehát nincs korlátja, és ezért te nem vagy korlátozva, hogy mennyi pénzt tudsz keresni. Ha neked 10 millió ember lesz a csapatodba, akkor 10 millió ember után fogsz te jutalékot kapni, hogyha a 120. mélységből fog följönni a pénz, akkor is meg fogod kapni. Tehát nincsen korlátja. Jó? Ami még nagyon fontos, hogy a háttértámogatás meglegyen. Egy cégnél nagyon fontos, amikor te választasz egy céget, hogy megfelelő információs csatorna legyen, és meglegyen minden eszköz ahhoz, hogy te a munkát el tud végezni. Itt a Cyberwelt 7-nél én úgy gondolom, hogy elég sok segítséget kapunk, hiszen vannak Skype csoportok, van Facebook csoport, folytatni fogom a képzéseket, és ugye megragadok minden alkalmat, hogy segítsek nektek, ilyenkor péntekenként, hogyha nem prezentációt tartok, akkor segítek nektek maximálisan, amennyivel csak tudok, információval vagy képzéssel, tehát segítünk nektek, amiben csak tudunk, és nem beszélve arról, hogy igény szerint csinálunk offline rendezvényeket, online eszközök is rendelkezésünkre állnak, hiszen itt van még a képzés. A University-t kifelejtettem a képzésből, hiszen a képzési rendszerhez ott van a University, amit igénybe lehet venni. Akkor igénybe lehet venni a toborzó rendszert, ami nagyon szépen működik, egyébként a nemzetközi statisztikákat abszolút hozza, tehát ezt az 1-3 Ági elmondása szerint 5%-os konverziót hozza a toborzó rendszer, tehát ezzel is nagyon szépen lehet kiegészíteni az üzletünket. Tehát aki akar dolgozni, az tud offline dolgozni, tud online dolgozni. Tehát itt megkapjuk ugyanúgy a támogatást, és ez nagyon-nagyon fontos, hogy az ember úgy érezze, hogy megkapja a megfelelő segítséget. Tehát én azt mondom nektek, hogy nagyon fontos az, hogy minden fejben dől el. És mindig a lehetséges eszközöket maximálisan ki kell használni. Nem csak online, hanem offline is kell dolgozni, ahogy eddig is tettük, hiszen annak nagyobb a konverziója, viszont az online eszközökkel, mondjuk ezzel a toborzó marketingrendszerrel, meg sokkal nagyobb tömegeket tudunk megfogni, és hideg piacra is el tudjuk juttatni az információt. És mi az, amit igazából meg szeretnék veletek osztani, és ennek az egész mai konferenciának az a lényege, hogy mi is a jövőnk, és mi a küldetésünk itt a CV7-nél. Hát egyrészt ugye az a küldetésünk, hogy segítsünk az embereknek. Az a legfontosabb, hogy te részese vagy a mostani CV7 őrületnek. Lehet, hogy most még nem tudod, mert úgy vagyunk vele, mint az induló Facebooknál, hogy még nem lehetett az elején látni, hogy mekkora őrület lesz belőle. De én már látom azt, hogy ez a termék, ez mindenkinek kell. És látom azt, hogy mi részesei vagyunk egy olyan történelemnek, amit mi most kezdünk el írni. Gondoljátok el, hogy a cégnek óriási nagy jövőképe van. Az a víziónk, hogy minden háztartásban ott legyen a Defender a gépen. Mi úttörő munkát végzünk. Az a küldetésünk, hogy megvédjük az embereknek a pénzét. És az a küldetésünk, hogy ugyanúgy, ahogy minden gépen most már ott van egy vírusírtó, minden gépen ott legyen a Defender is. Mindenkinek tudjunk abban segíteni, hogy biztonságosan tudjon internetezni. És ez a mi feladatunk, ez a mi küldetésünk, és hogyha te ebben hajlandó vagy részt venni, akkor meg fogod látni, hogy egy nagyon forradalmi és egy nagyon gyorsan pörgő üzletben vagy most az elején. És meg kell azt érezni, és meg kell azt értened, hogy te vagy egy vezető, mert most indul ez az egész. Most indul az egész üzlet. Még most fog bejönni a mobil alkalmazásunk is, a harmadik termék, ami nem sokára be fog érkezni egyébként, és most folyik természetesen a tesztelése, tehát ez nagyon fontos, hogy jól jön ki a termék, tehát le legyen csekkolva, és amikor ez a termék
be fog jönni, akkor biztos vagyok benne, hogy egy óriási robbanást fog okozni, hiszen a mi cégünk egy abszolút a trend irányába menő cég. Már a Defender is egy óriási nagy termék a számunkra, hiszen rengeteg cégnek el lehet adni, akik biztonságot akarnak, rengeteg embernek szüksége van rá, hiszen 1,6 milliárd ember van, aki internetezik, és ezekhez még nem jutott el, tehát nagyon-nagyon kicsi százalékban jutott el az emberekhez ez a termék. És nagyon fontos, hogy te, aki most itt vagy, te vagy az úttörő, és te fogod velük megismertetni. És gondold végig azt, hogy mennyi embernek tudsz majd segíteni abba, hogy megvédd a pénzét, hogy ne lopják el a pénzét. Én rengeteg olyan információt kapok munkatársaktól, csapattársaktól, innen-onnan, hogy elvitték a pénzét, és nem volt rajta a gépén a Defender. És higgyétek el, hogyha valakin tudsz segíteni, és meg tudod védeni az ő gépét, akkor hálás lesz neked, és azt fogja mondani, hogy köszönöm. És higgyétek el, hogy ez nagyon jó érzés, amikor valakinek tudunk segíteni. Ez ugyanolyan jó érzés lehet, mint egy orvosnak, amikor meggyógyítja a betegét. Ez ugyanolyan jó érzés, mint amikor egy gyereknek megtanítasz valamit, és látod, hogy azt átvette és megtanulta, amikor te segítesz valakinek. És mi segítünk embereknek abban, hogy ne lopják el a pénzüket, mert azon nem tudunk változtatni, hogy hogyan internetezzen, de azon tudunk, hogy a gépén rajta legyen a szoftver. Egyedül az a feladat, hogy megértessük az emberekkel, hogy erre szüksége van. És ez a mi felelősségünk. Ez egy szép feladat, egyben viszont nagy felelősség is, mert itt Magyarországon még elég kevesen vagyunk, és nekünk kell elterjeszteni egész Magyarországon ezt a szoftvert. Tehát mondjuk így, hogy érezzük magunkat megtisztelve, hogy ebbe a körbe benne vagyunk, és lehetőségünk van egy olyan üzletben részt venni, ami most fog felfutni, és most fog berobbanni, és bizony ezért nagyon keményen dolgoznunk kell, és terjeszteni az információt mindenkinek, hogy mi tudunk neki segíteni, és meg kell értetni mindenkivel, hogy ez az ő érdeke. Az ő érdeke, hogy ne lopják el a pénzét, és ő neki fogunk vele segíteni. Természetesen, aki most még nem fogadja el a segítséget, akkor azt el kell fogadni. Viszont ebben biztosak lehetünk, hogy ami késik, nem múlik, és sajnos ugye abba az irányba megy a világ, hogy az internetbűnözés egyre nagyobb méreteket ölt, hiszen ugye a konferencián is van kifejezetten erre egy oldal, hogy már a drogkereskedelem mértékét is meghaladta. Ez sajnos egy tény, nem az a lényeg, hogy ijesztegessük az embereket, hanem megmutassuk nekik azt, hogy mi az, ami várható, és itt egy megoldás. És ő szabadon eldöntheti, hogy mit szeretne. Lehet, hogy most nem akarja még, mert még nem érti. Nem látja be, hogy szükség van rá. Na de gondoljuk végig, hogy vírusirtó se volt mindig a gépeken, az is szépen folyamatosan került oda. Tehát ez ugyanolyan, mint bármi más, egy bármilyen új termék bevezetése a piacra évek kérdése. Ami fantasztikus, hogy mi itt az elején vagyunk, és nekünk van meg a lehetőségünk arra, hogy elterjesszük a világon. És ezért nagyon fontos, hogy legyetek kitartóak, és mindig tartsátok azt szem előtt, hogy nekünk a feladatunk, és nekünk a felelősségünk, hogy ezt a víziót megmutassuk az embereknek, és megértessük velük, hogy ez egy nagyon egyszerű kis szoftverecske, egyszerűen föltelepíti a gépére, és meg van védve a pénze. Semmi bonyolultság nincsen benne. Egyszerűen csak használni kell, és kész. És hogyha használja, és meg van vele elégedve, akkor 2 mondatot mond a szomszédjának, és lehet, hogy már is van egy másik munkatársa. Sokkal-sokkal egyszerűbb mondjuk egy táplálékkiegészítős céget csinálni, ahol meg kell tanulnod a hatásmechanizmusokat, meg kell tanulnod a 20 000 darab terméket, meg kell tanulnod konkrétan értékesíteni, cipelheted a terméket magaddal az autóba, meg megvásárolhatsz egy komolyabb termékkészletet, és azt mutogathatod, és konkrétan értékesítővé kell válni. Ott is lehet sikeressé válni, és azokra is nagyon szükség van. De sokkal-sokkal nehezebb azt az üzletet építeni.
Pontosan azért, mert az emberek nem akarnak ténylegesen üzletkötővé, értékesítővé válni. Nagyon sokan sokkal könnyebben és egyszerűbben szeretnek üzletet építeni az interneten keresztül. És sokkal gyorsabb is, és kényelmesebb. Megspórolsz úti költséget, megspórolsz időt, és webkonferenciákon keresztül, Skype beszélgetéseken keresztül meg tudod mutatni a termékeket. Tehát egyszerűen a CV7 ebből a szempontból is szenzációs, mert sokkal egyszerűbb ezt a terméket forgalmazni, eladni, mint egy olyan terméket, amin van logisztika. Nem azt mondom, abban is ugyanúgy lehet sikeressé válni, csak sokkal nehezebb. Sokkal nehezebb az a fajta értékesítés. Itt viszont egy online üzletről van szó. És ezért nagyon szeretem a CV7-et, mert egyrészt az én élethelyzetemnek ez sokkal könnyebb, és sokkal egyszerűbb ezt a terméket értékesíteni, másrészt pedig én is megnéztem azokat a pontokat, amiket elmondtam, amit érdemes megnézni egy cég választásánál. Tehát én azt mondom, hogy amikor valaki választ egy hálózati marketing céget, nézze meg azt, hogy az a termék mennyire kell a piacon, ő mennyire tud azzal azonosulni, mennyire tudja azt értékesíteni, mennyire nehéz annak a terméknek a forgalmazása, milyen tudást igényel, mennyit kell ahhoz tanulni, nézze meg a céget, hogy mennyire stabil anyagilag, és mennyire megbízható, milyen támogatást kap, és hogyha ezt mind megnézitek, akkor fogjátok látni, hogy a CV7 az egy jó választás, és a hálózatépítés pedig gyakorlatilag mindenhol nagyon komoly tanulást igényel. Viszont én úgy gondolom, hogy itt mindenki nagyon jó helyen van, és hogyha kitartóak vagyunk, és valóban ezt egy komoly vállalkozásnak kezeljük, és hajlandóak vagyunk megfizetni a siker árát, ami ugye mondtam, hogy ilyen 2-5 évbe kerül, akkor én úgy gondolom, hogy mindenki el tud jutni a B, azaz befektetői oldalra, és mindenki el fogja érni az anyagi függetlenséget. Egyetlen egy nagyon fontos, hogy hajlandóak vagytok-e megfizetni az árat. Ez a kérdés. És most bejátszanék egy videót nektek, és az a kérdés, hogy akartok-e ebben komolyan részt venni, és hajlandóak vagytok-e ezért 2-5 évet dolgozni, beáldozni a 40 év helyett, mint alkalmazottak. Ez itt a kérdés. És ezt kell továbbadni a munkatársaitoknak is. És hogyha ti bíztok ebben, akkor az át fog menni, és sokkal-sokkal könnyebben fogtok szponzorálni embereket, mert át tudjátok adni azt a víziót, hogy ez a cég abszolút a jövőbe tekint, abszolút olyan terméke van, amire mindenkinek szüksége van, és sokkal-sokkal egyszerűbb ezt az üzletet fölépíteni, mint akár egy másik logisztikával megáldott terméket. És most nézzétek meg ezt a videót, amit még hoztam, és ezzel szeretnék elbúcsúzni a mai este. Miért, Mr. Anderson? Miért? Miért? Miért csinálja? Miért kell föl? Miért harcol tovább? Talán azt hiszi, hogy valami többért küzd most, mint a saját élete. El tudja mondani, mi az? Tudja egyáltalán? A szabadság, igazság, talán a béke, esetleg a szerelem? Illúziók, Mr. Anderson, az észlelés játékot. A labilis emberi elme ideiglenesen kivetülő dérivákjai, amikkel próbál megalapozni egy valójában értelmetlen és céltalan létet. Valamennyi pontosan olyan mesterséges, mint maga a Mátrix. Noha olyan bárgyúságot, mint a szerelem, csak az ember teremtett. Ön bizonyára látja, Mr. Anderson. Bizonyára tudja már, hogy nem nyerhet, tehát értelmetlen a harc. Miért, Mr. Anderson? Miért? Miért ilyen makacs? Mert így döntöttem.
Itt a lényeg, ebben a mondatban, ebben az utolsó mondatban van a lényeg, hogy mert így döntöttem. Tehát az a kérdés, hogy te döntöttél-e. Ez a legfontosabb. Hogyha döntesz, és eldöntöd, hogy meg fogod velünk együtt csinálni a CV7-et, akkor tuti, hogy sikeres leszel, meg fogod kapni a segítséget. És hogyha eldöntötted, akkor fog sikerülni. Ne felejtsétek el, hogy minden fejben dől el, mindig. Mindig. Még hogyha lehet, hogy furcsát mondok nektek, de nagyon sok rákos beteg meggyógyult azért, mert eldöntötte, hogy meg fog gyógyulni. Visszautasították a kemoterápiát, meg a gyógyszereket, meg mindent. És eldöntötte, hogy meg fog gyógyulni. És meggyógyult. Az agy az hihetetlen dolgokra képes. Az ember sokkal-sokkal többre képes, mint amit hisz magáról. Ez 1000 helyen le van írva. És ez így van. Én is nagyon sok olyan dolgot megtettem már eddig is ebben a cégben, amit nem hittem, hogy képes vagyok rá. És én tudom, hogy ti is sokkal több mindenre képesek vagytok, mint amit most hisztek magatokról. Egyetlen egy dolog van. El kell tudnotok dönteni, hogy valóban akarjátok-e ezt a céget felépíteni. Én eldöntöttem, hogy akarom. Szeretném, hogyha velem tartanátok. Bízom benne, hogy így lesz. További szép estét kívánok nektek. Sziasztok!